There you are, why does it seem so far? Next to you is where I should be. Something I want so bad, know what's inside your head. Maybe I can see what you see. I gotta keep on believing. Sziasztok gyerekek, Petika vagyok, és ez itt a Minecraft Team Survival negyedik, vagyis második epizód, negyedik kétszer. Most mit csináljunk most? Ja tényleg! Na várjátok egy kicsit. Na már megint beköcskolom az ajtót. Igyekeztem gyorsan csinálni. De várnom kellett nagyon sokáig. Akkor aludjunk. Ez az! Most el tudtam halni! Huhu. És még egy hát. Na, menjünk egy gömbbe inkább, mert ez túl idegesít. Munkakalapomat elviszem. A csákányt is. Mert elkezdtem egy gömböt. Jaj, cobblestone-t is. Menjünk végre egy cobblestone-t. Hát, ha valami veszély lenne. És vigyünk csak és sütit. Hát, ha megélhetünk. És vigyünk atot is. Én nem fogok ez miatt vigyük el a 2 kardot, elhasználjuk, kész. Te ne! Volt a videómban, erre kerüljél már vele. És sikerült elkatakarnia. Á. Na oké, menjünk most gyorsan, mert nem akarok most itt bosszakodni. Jaj. Mégis meg kell érte. Oda utálom ezeket. De legalább elhasználom a kardját. És meg is adtak akkor, amikor már vége lett a dalomnak. Szerintem nagyon rossz éneklős vagyok. Mondom, hogy csak süti is kell. Oké, menjünk tovább. Ja, itt van egy gömb. Ja, ez nem az enyém. Azt már elkezdtem neki egy gömbnek. És szerintem nem fogtuk ülni. Ja, de hülye vagyok, nem is ide kellett jönnöm. Háj. De most álljatok. Ott van. Álljatok, és oda megyek. Megvan! Megvan! Vége! Meg is találtuk a félig csicsköt. Na, ott a gömb, amit elkezdtem bányászni. Utána abba hagytam, és akkor biztos a videó közben, vagyis videóban meg fogom csinálni a házamatot. De szerintem nem fogom azt megcsinálni inkább. Ez tök szar lenne. Ott is van egy gömb, meg ott is-e. Látjátok? Jamesnek mindig észre kell mennie. De azért legyünk óvatosak. Most kezdődik a következőjét. Hát inkább elposztítsuk, utána meg kötözzük fel oda. Az nagyon nagy a kilátás. Nagyon sok a gömb itt. James nekem kellett egyáltalán észrevennie? Na, most meg elmentünk egy másik gömbhöz. Na most öltök? Meg 3 rész után már megtörtént a csoda. Vagyis harmadik részét írtam meg, hogy most megyünk egy új kalandra. Vagyis egy új gömbhöz. Hát ha vicces, hát ha nem tudom, hogy most milyen érzés van, hogy James Ramsey meghalt, síját is megcsináltuk, utána, hát egyet nem csináltunk még, közösen építkezni. Ezen a mappen nem is csináltam építkezést, csak javítottam ezt a hülyeséget. De találok itt már valamit? Fúj, ezek nem kéne. Jaj, megálltam.
Itt találok már valamit, vagy TNT-vel feljobbaltad az egészet. Jó van, nem vagyok ilyen hülye. Én nem akarom most ezzel szalkodni. De nem tudom, hogy most találok-e értékeset ennél a gömbnél, vagy nem. De én nem akarok itt baszni ezt, tehát szegény gömböt. Nézzétek már, még van még kb. 5 éteg és James MC tud gyorsítani, én meg nem. Jaj! Majdnem kiestem. Jó, hogy gurkolok. Én komolyan nem akarom bántani a gömböt, de itt vannak az jobb écek. És kéne az écek. Na vége! Találtam már egy écet. Szerintem ez lesz az utolsó is. Szegény, hogy Émán csákány. Nem nagyon sokáig marad meg már. Mert már nagyon sokat használtam vele. Ezt a gömböt szétszedítettem, és akkor már... Jaj, ezt ki is tüntetem. Eztet is. Eztet nem. Akkor most így. Most biztosan haladunk. Na most ennél nézni bányászunk. De nem igazi bányán. Kis járkányolja most marktot. Most van bizonyítékom. Egyszer le fogok esni, vagyis már 3-szor meghaltam ebből az évadba. Szerintem nagyon sok évadot csinálok ebből a sorozatból, és ennél a sorozatnál maradok. Hát úgy jöttem, hogy egy sorozatot csinálok, és mindig egy sorozat lesz vége. Mert úgy könnyebb sorozatot csinálni, és mindjárt meg... Na, eztet is. Jaj. Én nem akarok most tökölni vele. Nem nagyon sok hétek maradt még, de várjatok. Hát én nem akarok most ezzel a része úgy bacak... Ez mi volt? Úgy baszakodni, hogy ez a rész csak bányászunk. Hát erről a részről akartam most elvetni csinálni. Hogy tovább folytatunk ezt a kísérlettel. Nem. Oké. Labirintus. Nem találtam semmit alul. Legalább haladok most egy kicsit. Winston! Oké. Ennyi volt a jó kedv. Na most bizonyítottam, hogy nem ez az utolsó. Így. Azt a rohadt életbe. Ott vannak a kövek. Nem is kellett volna a kardot hoznom, csak egy kicsit kellett a kardot csinálnom. Ez az! Ne! Anyád! Most... Jó, hogy googolok. Nem kell meghalnom, mert akkor ez lenne az utolsó rész. Már úgy terveztem, hogy ha egyszer meghalok, akkor már le is állítom a sorozatot. Fú, azt hittem, hogy van alattam étsz, mert ha kicsákányozom, akkor... Szépen is haladunk. Én már... Valaki itt szemektel. Nem kell itt tenni könnyedettel. Most 3-asába ütöm. Ezért kukulok. Most hol vagyunk? Most... Fú. Azt hittem már, hogy valami történt. Jaj, és től a csákányunk ezen a részen. És most csodálhatjuk meg, hogy ezen a részen, vagyis ezen a gömbön, ha fogadjunk, vagy nem fogadjunk már. Ha tik nyertek, akkor én már nagyon csőbe megyek. Szerintem el fog tölni. Utána meg újból kell csinálnom az egészet. Hát addig csákányozok, ameddig eltör.
Hát, most rá akarok bosszakodni. Hát most nem, a háznál vagyunk. De köszönöm a figyelmet, sziasztok, és a munkasapkát mi... Ja, tényleg. Sziasztok! Sziasztok! Én nem akarom eldobni most a csökisütit. Köszönjük el, Finger!